Sziasztok! Ez a heti agymosó, heti párbeszéd Feldmár Andrással és Velemács Danival. Itt van András a vonal túlsó végén Kanadából. Az előző adásunk volt a pilot, a bevezető, és most már kaptunk kérdéseket tőletek is. Ebből választottunk most egyet, ezt fel is olvasom. Régóta foglalkoztat az irigység, mint kellemetlen, haszontalan, vagy akár hasznos emberi tulajdonság. Valahányszor tetten érem önmagam, hogy éppen a véleményem formáló ereje az irigységből fakad, eltöprenget. Vajon tényleg a rossz tulajdonságait sorolom éppen valakinek, vagy csak irigykedve látom a sikereit, ami valószínűleg egybevág a hiányosságaimmal? Ilyen esetben nekem segít, ha levezetem újra a gondolataim, és megvizsgálom egy más aspektusból. Úgy vélem, nem szívesen valljuk magunkról, hogy irigyek vagyunk, tehát nem is szeretünk róla beszélni. Van ennek vajon egyáltalán egészségügyi határértéke? Fogadjuk el, hogy létezik, és ne feszegessük a témát? Úgy általában nekem nincs vele gondom, de érdekesnek találom. Kíváncsi vagyok, nektek erről mi a véleményetek? Kérdés. Nagyon érdekes. Az első gondolat mindig az, hogy minden kérdés félrevezet, mert valahogy a nyelvet, a magyar nyelvet, angol nyelvet úgy használjuk, hogy például főneveket csinálunk igékből. Nem tudom, hogy miért vagyunk szerelmesek a főnevekbe. Miért nem maradunk az igéknél, ami a valóság? Tehát nincs irigység. Mutass irigységet. Nincs irigység. Lehet valakit irigyelni. Lehet rossz indulatúnak lenni, de még jobb lenne azt mondani, hogy rossz indulatuskodni. Aha. Tehát amikor én irigykedem, akkor valaki más akarok lenni, nem akarok én magam lenni. Az ember, aki megölte, lelőtte a John Lennont, az irigyelte őt. És annyira irigyelte, az irigylés az a gyűlöletnek egy formája, mert tudta, hogy ő nem tud John Lennon lenni, hát akkor inkább megöli a John Lennont, hogy ne legyen, hogy ne zavarja őt az egzisztenciájával, mert ő irigykedett. Hát, a rossz indulatúság az 3 dologból áll össze, mindig valamilyen kombinációja. A mohóság, az irigység és a féltékenység. És érdekes módon a mohóság az egyszemélyes, te vagy mohó, vagy én vagyok mohó, vagy mohóskodunk, aminek a célja tulajdonképpen az, hogy more better, hogy ami több, az jobb. Tehát minél több, annál jobb. Köszönjük szépen! Hogy nincs optimum, hanem mindenből maximum kell. Hát rossz indulat, és egy őrület tulajdonképpen, de nekem szimpatikus. Ha már rossz indulatú valaki, akkor legyen mohó, mert a másik 2 az még rosszabb. Az irigység az kétszemélyes. Én irigyellek téged azért, mert elképzelem, hogy te előrébb vagy valahol, te jobban tudsz valamit csinálni, mint én, de nem csak az, mert akkor még imádhatlak is, és örülhetek neked, hogy mutatod az utat, hogy én is ott leszek majd egyszer, akkor nem irigyelnélek, akkor fölnézni rád, akkor imádnálak. De ha úgy érzem, hogy én blokkolva vagyok, tehát, hogy én soha nem leszek ott, ahol te vagy, ami csak egy hülye fantázia,
akkor irigyellek. Akkor meg akarlak ölni, akkor nem akarom, hogy emlékeztesse arra, hogy én blokkolva vagyok, hogy én nem tudok sehova se. Én nem tudok elkerülni oda, ahol én gondolom te vagy. A féltékenység pedig egy 3 személyes játszma, ahol mondjuk valaki, akivel kapcsolatom van, és szeretem, és ő szeret engem, látom, hogy élvezi magát egy harmadikkal. És egyszerre összezsugorodik a gyomrom, meg a szívem, és elképzelem, hogy az ő boldogságukhoz szükséges az, hogy én ne legyek. Például, hogyha látom, hogy az illető bemegy egy szobába valaki mással, és belülről bezárják az ajtót, hát akkor féltékeny leszek. Mert az én kizárásom szükséges ahhoz, hogy ők egyedül legyenek. Tehát ez egy 3 személyes játszma. Most mind a 3 helyet lehet valami más csinálni. Tehát nem kell, az ember kikecmereghet a rossz indulatból. Az ember megtanulhatja azt, hogy ne irigykedjen, és ne is zavarja őt, hogy valaki irigyli őt. Mert az is van, egy ilyen amulettet viselnek sokan a világon, a gonosz szem, a malokki, az evil eye ellen, ami irigység, hogy nehogy szemmel megverjék a gyereket, vagy a másikat, vagy engem, egy kis amulettet viselnek, hogy az, aki engem irigyel, és azt akarja, hogy dögöljek meg, az dögöljön meg. Tehát az amulett az olyan, mint egy kis tükör, ami minden rossz indulatot visszasugároz. Hát ennyit. Oké. Az jutott eszembe erről, hogy én nemrég találkoztam valakivel, aki mondta, hogy ő szokott irigykedni. Örültem neki, hogy megmondta, de nem mentünk tovább. Úgy azt mondta, hogy hát ezt ő elfogadja, úgy magára ragasztotta ezt, hogy ez van, ő ilyen. Úgy éreztem, hogy vége van a beszélgetésnek, innentől kezdve nekem vigyáznom kell vele. Ha Hát ő ebből neked nem akar vigyázni. Neked nem kell vigyázni, te csak szeretsz vigyázni. Nem kell vigyázni, ez egy hülyeség. Aha. Senki sem olyan. Tehát az irigység az nem egy karakter kvalitás. Ja. Hogyha irigykedsz, akkor hagyd abba. Na de hogyha már értem, de a másik mondta nekem, hogy ő ragasztotta magára, hogy ő ilyen. Én tudom, hogy de nem akkor ilyen. ki kell röhögni. Ja, aha. Oké. No, akkor felolvasom a másik kérdést. Ezt szerinted ketté vágjuk, vagy menjen egy adásba az egész? Menjen az egész egybe. Jó. No. Az élet túl komplikált, és túl nagy a szabadság. Félek. Attól is, hogy valamit nem csinálok, amitől boldogabb lehetnék, és attól is, hogy túl sok olyat csinálok, amivel megbántok másokat. Olyan ez, mint egy állandó bizonytalanság, állandó kételkedés, állandó odafigyelést igénylő feladat, az etika. Magam érdekei és a mások érdekei. És ebben az is van, hogy nem lehetek boldog, ha rosszul bánok másokkal. Tehát ha teljesen önző is vagyok, önérdekből is kell arra figyelnem, hogyan bánok másokkal. És nincs blueprint, hogy kell csinálni. Az én életemet még nem élte senki más. Ez az én feladatom, felelősségem. Nehéz elfogadni, hogy az életben ezek a nehézségek vannak. De már nem tudok tiszta szívvel elfordulni ezek elől a nehézségek elől. Muszáj vagyok szembenézni velük. Van lehetőség mindezt élvezni? A hála jut eszembe, de félek. Félek, hogy lemaradok valamiről. Hogy ennyi az egész? Mit vártam? Mit ígértek és ki? Az jut eszembe, hogy csak azért nem érdemes élni, hogy én élvezzem. Legmélyen úgy érzem, csak azért érdemes élni, hogy valakinek az életét jobbá tegyem. Csak azért érdemes szenvedni, hogy szerethessek.
Remélem ez nem önbecsapás, nem önmagam elárulása. Dehogy nem. Oké. Miért kell neked jónak lenni? Neked nem kell jónak lenni. A Dani nem jó. A Dani Dani. És akkor hagyjuk békén a Danit. Több kérdés is van ebben a szózatban, amit elmondtál. Az egyik nagy baj, annak mindenki meg kell, hogy küzdjön vele, tudatosan vagy tudat alatt. Ami a mi végességünk. Rettenetesen véges az emberi egzisztencia a végtelenhez képest. A lehetőségek birodalma végtelen. Az aktualitás az mindig egy. Tehát most ebben a pillanatban csak egy valamit mondhatok. Potenciálisan végtelen mindenfélét mondhatnék. Hát tulajdonképpen megáll az ész, hogy ebből a végtelenből egy kis vonalat, mint egy töltsér vagyok, ami leszűkíti a végtelent ebbe a végesbe. Hát ez rettenetes, hogyha ezen nem tudsz túllépni, akkor beszarsz. Mint például, amikor egyszer egy más tudatállapotban voltam, ceruzát tettem a papírra, valamit írni akartam, és nem tudtam megmozdítani a ceruzát. Nem írt, mert teljesen átéltem, a testem paralízisbe esett, mert hát egy végtelen számú dolgot írhattam volna, és abból csak egyet írni, hát az a meggémberedés volt, az a teljes leblokkoltam. Tehát ez egy nagy probléma, de hát ezen túl lehet lépni. És szerintem úgy lehet túllépni rajta, hogy tök mindegy, hogy mit csinálsz, tök mindegy, hogy mit mondok, rá kell hagyni valaki másra. Nem az én dolgom. Tehát, mint a harci művészetekben, a cél az, hogy az egóm lépjen ki, és hagyja azt, hogy az élet, ami engem él, a chi, az védjen meg, az harcoljon, az mozgasson, én csak odaadom magam neki. Ha az ember gyakorolja ezt a kilépést, akkor megy magától minden, és akkor nem a te dolgod, hogy mi jön ki, vagy mit csinálsz, mit nem csinálsz. A Kundera írt egy regényt, aminek a neve angolul az, hogy Life is Elsewhere, hogy az élet máshol van. Mert így megörgyítheti magát az ember, hogy ahol éppen vagy, az nem olyan jó, mint máshol. Mindig máshol kéne lenned, mert ha itt vagy, akkor elmulasztod azt, ami ott van. De hát ez a játszma. Lehet, hogy azt gondolod, hogy az Isten egy underachiever volt, hogy loser volt az Isten, mert ha te lettél volna az Isten, akkor úgy szerkesztetted volna a világot, hogy egyszerre 10 dolgot is lehet csinálni, de hát az Isten csak egyszerre egy dolgot enged meg. És akkor ebbe bele kell törődni, sőt, szerintem az a jó, hogyha az életnek a határai ellen nem kelünk föl, hanem határokon belül élvezzük azt, ami van, és szarunk arra, ami nincs. Hát most éppen ez van. Lehet, én most tusolhatnék, és bazd meg, most itt kell nekem beszélni. De hát miért? De lehet, hogy ezt élvezni is lehet. Lehet, hogy az ember
egy ilyen eldugott élvezet jön, hogy mindig máshol akarok lenni, mint ahol vagyok, vagy mindig mást akarok csinálni, mint amit csinálok. Vagy mert azt is lehet élvezni, hogy Ja. Nézd, nem tudom. Az pedig, hogy nagyon kell vigyázni másokra, és hogy jobb másokért élni, mint magadért. Gyanús. Szóval pont azt mondtad, hogy az pedig, hogy másokért élni, hát, és erre mondtam, hogy ez gyanús. Ja, másokért élni az elméleti, mert soha nem tudod, hogy mi van. Csak a saját élményedet tudod, tehát szerintem azért vagy felelős, azért vagy itt, az a dolgod, hogy a saját örömödet kergesd. És szerintem, hogyha nem vagy gonosz, ha nem gonoszkodsz, akkor a te örömöd másoknak is örömöt okoz. De megint visszakerülünk nagyon gyorsan a Hillel rabbihoz, aki hierarchiába tette ezeket a dolgokat, és azt mondta, hogy az első dolog, amire figyelned kell, az az, hogy ha te nem vagy önmagadért, akkor ki lesz érted. Ha te nem mondod meg, hogy neked mi jó, akkor azt se tudod, ki a barátod és ki az ellenséged. Mert abban a pillanatban, amikor kimondod, hogy neked mi kell, a barátaid segítenek, azok, akik nem, azok nem a barátaid. De a második pont az, hogy ha csak magadért vagy, akkor mi vagy? Ez az önzőség elleni parancsolat. A harmadik pedig az, hogy ha nem most, akkor mikor, mert egy pillanatot se veszteges, ezt rakd rendbe, hogy először magadat adod, másodszor, ami energia marad pluszba, ami már nem kell ahhoz, hogy boldoggá tedd magad, abból a pluszból tegyél boldoggá másokat. Ja, még akkor azt hadd kérdezzem meg, mert mondtad, hogy ha nem vagyok gonosz, ha nem gonoszkodom, hát ezt honnan tudom? Hát nem tudod. Olyan nincs, ezt már a Szász Tamás is mondta, hogy ha valaki gonoszat tesz valaki mással, azt tudja, nem lehet gonoszat, nem lehet bántani valakit, és nem tudni. Az ember úgy tesz, mintha nem tudná. Például nagyon érdekes, hogy vannak olyan országok, ahol, hogyha részeg vagy, amikor megölsz valakit, az egy enyhítő körülmény. Vannak olyan országok, ahol ha részeg vagy, az egy nehezítő körülmény, akkor biztos, hogy azt mondják, akkor biztos, hogy előre kigondoltad, hogy meg akarod ölni ezt az embert, és azért ittál, hogy meg tud tenni, mert józanon nem tudtad volna megtenni. Jó, rendben. Oké. Jó, köszönöm szépen. Szia. Szia. Lesz majd egyszer egy ablakom, ami benéz a táj. Nagy kaland lesz, nem menni onnan, sehova már. Minden reggel kifesteném eset, raknám a penzli
semmi. Lesz majd egyszer egy kartondoboz, miben az álmaim tartom. Abból rakunk tüzet, ha a cuccát behordta az alkony. Nem lesz tévénk, egymás arcán nézzük, hogy táncol a fény. Közelebb jönnek a hegyek, és végre közelebb jönnék én, jönnék én. Lesz majd egyszer egy ablakom, amin benéz a táj. Nagy kaland lesz, nem menni onnan sehova már. Minden reggel kifesteném eset, raknám a pemzlit, otthonnak hívnám, mert így még nem hívtam semmit.